Maróti Árpád vagyok, a Greenline alapítója. Az az igazság, hogy ezt az autót 4 éve van nálam, soha más technológiával nem mostuk. Nagyon sokan kérdezik, hogy karcolunk-e, amikor Greenline-osan mosunk egy autót. Szándékosan nem políroztunk, nem fényesítettünk semmi, ez egy normál alapmosás után néz ki így, és a fényezése gyakorlatilag közel tökéletes, úgy folyamatos viaszvédelem miatt. Egy nagyon érdekes dolog, és amit nagyon szeretek. Ennél a Felninél az az érdekes, hogy annyi viaszt kapott már, hogy volt olyan bemutató, amit nem úgy kezdtünk, hogy befújtuk az anyaggal és utána kendővel letöröltük, hanem gyakorlatilag vízbe mártottam az ujjamat, és úgy is le tudtam róla szedni a fékport, mert egyszerűen nem tud rátapadni. Szóval a hosszú távú használatnál azért úgy elég jól bizonyított előnyöket tapasztalhatunk. Ezt a mosót itt a Városligetben most nyitottuk, szóval hogyha dolgozol a közelbe, vagy idejöttök a családdal sétálni, akkor érdemes kipróbálni. A megszokottak szerint itt is a Greenline applikációval lehet a legegyszerűbben időpontot foglalni. Az első időszakban érdemes is lesz figyelni, mert nagyon sok akcióval készülünk.